Egyhangulag fogadta el a szocialisták több mint 100 tagú választmánya az ellenzéki pártok közötti választási szövetséget. Vagyis ellenszavazat nélkül támogatták a közös jelölteket, az országos lista sorrendjét és az összefogás közös miniszterelnök jelöltjének Mesterházi Attilát. Nem tűzoltásra készültek a választmányi ülésre érkezők, a legtöbben az ellenzéki összefogás jóváhagyásának szándékával léptek az épületbe. Ha így csinálunk, ez darabját el lehet törni, ugye? Ha így csinálunk, akkor már ez erő. A volt miniszter, a párt oktatási szakpolitikusa sem számított érdemi nézet különbségre. A választmány a szocialista pártnak az egy vitatkozó testület, tehát nem feltétlenül mindenkinek ugyanaz a véleménye, de ennek a szövetségnek a megítélésébe én nagy közösséget várok. A pártelnök még nála is magabiztosabban érkezett. Ez nem is kérdés, szerintem a választmány támogatni fogja az előterjesztést. Köszönjük szépen. A választmány zárt körben tárgyalt. A döntésről a két vezető számolt be. 3 darab határozatot hozott egyhangulag a választmány. Botka László, a választmány elnöke bejelentette, a testület egyhangulag Mesterházi Attilát javasolta az összefogás miniszterelnök jelöltjének, és támogatta a közös jelölteket, illetve a közös lista sorrendjét. Az MSZP nem változtat a korábban elfogadott országos listáján, ez azt jelenti, hogy a választási szövetségnek megfelelően a partnerpolitikai pártok jelöltjei a szövetség kötéskor meghatározott sorrendben és helyekre fognak a listára felkerülni, és a lista természetszerűleg valamennyi párt nevét tartalmazni fogja. A nevek és a logók feltüntetése kötelező, ám elképzelhető, hogy használni fognak egy rövidebb, a könnyebb beazonosítás segítő elnevezést a napi kommunikációban. A választmány egyhangulag kiállt Mesterházi Attila mellett is. Az alapszabályunk alapján a kongresszusnak kell megválasztania az MSZP miniszterelnök jelöltjét. Ez január 25-én reggel fog megtörténni, és az addig vezető úton van a választmánynak még a alapszabály szerint több feladata, amit a mai nap el is végzett. Új szóvivői lettek a szocialista pártnak. Kormos Kata mellett Veres Gábor, a választmány elnök helyettese, és Budai Bernadett, a Gyurcsány kormány szóvivője segíti ezentúl a párt kommunikációját. Reggel még mint szóvivő érkezett az ülésre Török Zsolt. Ő a jövőben kizárólag egyéni képviselőjelölti munkájára összpontosít majd Bács-Kiskun megyében.